Hello, szia, szervusztok! Ti voltatok itt nálunk tavaly is. No, mi a helyzet? És mi történt veletek azóta? Hát történtek változások, bár nem itt Békés Csabán. Békés Csabán változatlanul keddenként 6 órától és szombaton 5 órától vannak óráim a Gajza utcai fitnessteremben. Ez változatlan. Ez kiegészült még azzal, hogy szerdánként este 7 órától step aerobik óra is van ott a Gajza utcán, amit szintén én tartok. Ez itt a reklámhelye volt. Egyébként ezek nyugodtan mondhatjuk szerintem, hogy ilyen kímélő fitness gyakorlatok, hogy mit is csináltok ti? Egészen pontosan? Igen, tehát a World Jumping nevezetű sportot azt egy ilyen 8-szögletű trambolinon végezzük, ez egy 120 cm átmérőjű trambolin. Teljesen speciális kiképzésű eszközről van szó, nem a hagyományos trambolinról, amin a gyerekek ugrálnak. Itt egészen máshogy zajlik a mozgás, nem fölfele ugrálunk, mint a gyerekek a trambolinon, hogy minél magasabbat ugorjanak, hanem belefele, lefele ugrunk a trambolinba, van egy speciális alapállás, ebből indítjuk ki a mozgást, és ebből végezzük a mozgásukat. Ez tulajdonképpen egy speciális aerobik fajta, amit eszközzel végzünk, majd fogják látni azok, akik kíváncsiak rá és megnézik, hogy is néz ki ez a gyakorlatban. Viszont valóban, tehát az, hogy nem egy kemény talajon ugrálunk, hanem egy képlékeny, erre kiképzett talajon ugrálunk, ez így az izületeket és minden más egyéb mozgásszervet kímél. Egyébként viszont rendkívül jól fogyaszt és formál. Tökéletes, de hát hölgyeim, az egyébként rajtatok is látszik, hogy minden rendben van. Szépek vagytok, karcsúak, ügyesek, és még ugrálni is fogtok. Hát mi kell ennél több? World Jumping a színpadon, hölgyeim és uraim, pillanatokon belül. Nyugodtan jöhetsz közelebb, Ramon. Ti is nyugodtan közelebb jöhettek a hölgyekhez. Nem? Féltek? Gyertek nyugodtan. Nem veszünk el, mert innen születnek. Nagyon szépek a hölgyek, de nem kell tőlük félni.